Musza. Egy szoros eredménnyel ezúttal is kiegyezne Verebes József. Így nyilatkozott a meccs előtt, hogy egy szoros meccset szeretne vívni. Ez most jó játék, Só. Be tud-e vajon fordulni? Elteltével. Wolf. Valami mozgást észleltem a Váci kispadon, lehet, hogy a híjútba jött. Tudányéros helyezkedik Sóval. Musza. Só. És megint Tányéros. Tóth. Musza. Só. Már az átvétel pillanatában kicsit széles volt. Visszapadt a Musza lő fölé. Jó meglátás volt. Egyből a lecsorgót kapura lőtte. Ilyen korsót vették volna be a játékba a fiúk. Nála halt el a játék, egyértelműen ugye ez a két csatár se akár laposan, de mindenek előtt őket akarják játékba hozni, mint ahogy most is. Ferenci most nem tudta elfejelni a labdát, Tóthnak viszont jó lehet még, és megy be nagy lendülettel Tóth, előtte. Fitos, Abdi. Most a másik oldalon, de úgy látom, hogy egy az egyben nincsenek problémái, sőt, szinte bárkin át tud menni. Ferenci előtt pedig elmegy a labda. Ez a mögötte. Musza. Mekkorát sprintelt, hogy elérje. Ferenci. Még ilyen helyzetből is kapura fejel. Hátrafelé 15 méterről. Nézzük csak. Ketten vannak rajta. Nem teljesen háttal a kapunak, de régen nem járt már ennyire közel a Fradi kapujához a Vác. Vén. Nem tudta a lövést megcsinálni magának. Megvan még a labda, vagy meg lehet, nem? Egedűs, de igen. Vén lövi el végül. Mellé. Üresen volt, illetve oda kellett visszaérniük, és nem találkoztak a labdával. Ferenci. Megállították őt. Vén Gábor néz ki a pad felé, és azt kérdezi, mi van. Musza. Nem lépnek ki rá, egyre közel. Musza, gól! Ez viszont nagyon szép találat, 3-0. Érezhetően elfáradt a váci csapat, nem csak azért, mert nem tudta már kihozni a labdát jó ideje a saját tér feléről, hanem azért is, mert a párharcokat most már szinte mindig a zöldfehérek nyerték meg. Igen, és most sem volt kilépő ember. Mindig a lélektan az itt is nagyon lényeges, ez a második 10-es gól, ez még jobban megtörte a váciakat, mint az első. Valóban teljes joggal hiányoltad a védőt, aki nem lép ki rá. Jobb alsó battyogós, igen, nehezen védhető lövésfajta egyébként. Hozzáért Stankó, kevés volt. Hát ezzel újabb jó indítás a jobb oldalra. Kőhalmi, jön a beadása. Nagyon nagy lendülettel érkezett ott fejelni Nyerges. Azt meg egyfolytában szabadrúgás. Dramane. Bamba Musza. Egy kicsit vár, a balján megérkezik Schwab, ő inkább előre tekeri megint. Az úgy lesz. Dalon, hiszen feljött a bal hátvéd Sallai is. Lisztes. Egyből tenni a 16-oson belőle, Lisztes megküzd érte fejjel. Aztán megküzd lábbal is. De végül Bamba Musza mindenkit leráz magáról. Aztán a labda elkerült tőle. Jeremiás. A Reac kapusa nem csak a szabadrúgásoknál, hanem minden egyes másodpercben, szinte ahogy az egy jó kapustól elvárható, irányítja a csapatot. Betekert labda középre, ott most nem szabad a Ferencvárosnak bőven. Nézzük a betekert labdát a 6. percben. Kissé rövid volt, egy átlövési kísérlet. Wolf beemeli, és már szabadrúgás kifelé. Még azokat, akik fel akarnak érni.
Ecsorog, lövőhelyzet, mellé! Musza! De jól talált el. 8 mérkőzést játszott a másodosztályban, ott van abban az elképzelt Ferencvárosban, amely a legtöbbet foglalkoztatott 11 játék tudta játszani a társadországot. Musza. Breschneider szépen folytat. Dobos. Arrébb tolják szabályosan. Musza választotta őt el a labdától. Schwab. Moreira. Még utána ugrott kézzel a labdának, de a kezei közül is kirúgták a ferencvárosiak. Kölöskei